Legviccesebb házi videója, vagy valami? Hallod? Szépen óvatosan közben megnyakam tőle. De menj ne fordjál, mert megöllek. Tudsz megkötni. Morál. Ez is nem Fordíts meg, hátorról vedd elő. De ez nem volt szétvágva. Ez csak ilyen rádugós volt. Milyen dugós? Ezt mit csináltál? Mondom. Ezé volt. Fordíts. Egy luk volt csak benne. Hát már széttépték. Hát mikor én utoljára voltam itt barátom, nem volt szétjén. Várjál. De még nem is tudom kinek alját vágni. Lettél jobban Nekem. Tiéd. Legutoljára. Akkor még luk volt rajta, nem? Hát nem is használtuk. Nem szoktuk egymásra játvágni. Mennyire szoros vagy? Vagy nem kell? Jó van az. De szorosra. Amikor már látod, hogy Lilul... Pont jó. Na, most Zsoltika, tartsad már onnan, légy szíves, mert azért nagyon közel vagyok. Tartjuk? Zsír. Aha. Kurva közel vagyok aztán. Most már nem csak úgy nyálom. Úristen. Te se bírtad nézni. Na, akkor már nyomodod azt a gombot. Már veszünk. Akkor már nyomodod a izét. Várjál, 21-est adjak igen. Adok egy a pofát, adok. Ne legyél tukul, Józsi. Hallod, közben a hamut majd nyomod. Várjál! Úgy jár, mint a múltkor volt, hogy szágol erre. Na nyírja Megmondom. szépen. Legyél vissza, Józsi, Te várjál. is. Mikor nem merülsz. Jó, ez így már jó. Múltkor az szerencsét neki az a szabadság. Ne? Amit belevágtam volna a fejem. Jaj. Akkor mit csináltam? Amikor tökölrúgta a barátom. Ja, igen. Mondott, a szerencsét azzal mentél haza. De mondtam is, hogy Tehát bocsi. teljesíteni kellett az asszonynak. De mondtam is, hogy bocsi, nem volt szándékom. Jó, akkor majd nem mondtad, hogy bocsi. Mert nem tudtad, hogy mit csináltam, amikor kimentem, csak utána. Hú, szegény, hogy elkaptam. Tényleg? Hülyeskedtem, mert meg tökölrúgott vagy. Van ilyen. Hát milyen hülyeség. Kezdek aggódni. Hát az Ezt megírta. négyzetméterre csináljuk. Ezt neked, kisfiam, ezt neked! Harmadik rendnél jött a bálázó. Minek megyek, amit sodorja a Rönt. szének? Rendsodró. Rendsodró tível. Kevés lesz a 4 gigás. Honnan ért hívjátok a rendsodró? Főszárad a szén a vízbe. Ezt valaki filmet az interneten. És megtalálom. Ha úgy teszem föl, nem találod meg. Kínai írásjelekkel. Jó, most hátul mit csinálnak, azt nem látják is. Amikor megy be a szobába. Tompó, mi? Bepellem a gecibe. Most nem mozgasd a fület. Azért hazamegyek Szabira, vissza se engedj a család. Megvan, ilyen társaságban lakok van. Mondom, most nem mozgasd a fület. Hajtja a legyeket, mi? Te, itt Ez a baj, az, hogy iszok. hallod? Tudászolod, tökön rúgtam? Tudászol rajta? Ott a legyeket. De halál nyugodtsággal. Most nem a füled. Hallod? Igen, valami rohadjál meg. Lemerültek én. Abba hagyod egy olyan két hétre, mi? Légy szíves, Icsú. Ott van egy gyűrűt. Tírpáksogunat beszopattam, hogy Köszönöm szépen. elment az áram. Ja. Tényleg levágtam haját, ezt is nullás. Az kikapcsoltam, hogy ez nem az áram. Mi baszd meg? Kicsit legalább. Úgy volt fölrakni Erkenség. Ennyi. Erkenség YouTube-ra. Megtalálom. Na most nem az egy Jé, nincs is mit mozgatnia, jó?
Eladhatja a szemüveget. Ne nézd majd olyan szépen, mert még szebben nézek ki a videóban. Ki is esik. Ó, öcsém. Bazdmeg mennyit rögtem. Hónap nem jössz felet vágni? Fejet vág. Hónapban nem akarok inni. Hú, bazzeg. Ne szugeráld már ennyire. Öcsém, ráadásul egy videóra. Torzul az arcom. De szépen nézek. Várjál, Zsoltika, te is nyílik. Akkor meg én veszem, öcsém! Végre lesz egy normális... Megpált a bódba! Úgyhogy én már megnézem, nem bökem a sok hülyével. Jó, Zsoltika meg annyira rög, tudod, a kamerában ennyivel lát, hogy Nem, csak egy... így látkozik az egész. Hú, bazzeg, ez nagy volt. Hát Jósik, úgy majd téged is ki lehet venni a kis felvételből, tudod, hogy lepauzézzuk. Még mindig Nem, nem a fület. Mi? Még mindig nem az üveg. Ott a másikrat nem mondta. Ez már szabad. Azért... Arra figyelj, hogy tudja hova akasztani a szemüveget is. Szemüveg tartom magad, nehogy roncsoljuk. Már megszoktam. Nézzél rám, hülyén. Azt mondod, volt a többi takarítom. Van normálisra füled. Tényleg Be ne vágjál! mibe? Fülembe! Mi? Ahol továbbra esővel, de is, mint a macska. Azért van a macskán, az szőröt. Jaja. 24 szüket. Ott a befőző gumi, azt könyvt össze neked. Mindjárt dob egy hátast. Jósi következő szó. Médiában? Nem, a Reálban. A Reálban. 15 euró. Bedugható? Ez nem olyan, hogy középen van, tudod, ilyen rózsa, hanem oldalt még. Az oldalán. Nekem otthon van Zoli. egy, de az középen. Olyan, mint ez, csak a gépnek az oldalán. Nem, nekem van középen. Az oldalon. Bocs. Ezt is lehet. Van szépen. Becsukom az ablakot, mert a füleit a húzat fogja hozni. Micsoda? Oké. Fülembe. Ja, hát ott persze. Ja, most már nincsen fűsző. Jó, főzsít nem szodik. Kész. Nincsen középen direkt Ahhoz a felső cophozott ez a befőző gumi ott van föl. Nincs rajta semmi. Figyelj, hagyta. Nem hallgassál, nincs rajta semmi. Hagyta, Benne sincs. Nincs rajta semmi. Hát elmész, ezt megnézd a tükörön, bazd meg. Ennyi. Nincs rajta. Na. Hisztigép. Várj ennek. Elszeged! Van egy kilógó ország. Ez mekkora állat! De tényleg van. Azt inkább el kellett volna valamelyik oldalra fésülni. Van egy... Na. Ez volt a mestervágás. Zövelvágás. Tényleg van egy ország. Várjál azért, nézd le. Ne nézzél meg! Ugye vagyok! Jó, hogy kicsúfoljanak. De buzuba az jó. Na, bezzál fiam! Pont! Na. Jó van. .com. Stoppod. Pauza, jött a következő. Na hajrá! Hallod? De akkor úgy kéne feltenni az egészet, hogy... De most mi? Ilyenkor most én is nevetkezek félmeztel? Légy szíves! Beleillek a vizébe? Összebelegszünk itt a... Meleg pornó. Nagy geci lennék érted? Alulra ennyi. Jó van. Hol van kevet? Hol van kevet?
Erre inni kő. Jó, a sör. Ja, mindjárt rátesz a fejedre a poharat. Ja, addig eláll itt is. A másik mindig egy kis hozom. Rászoktam is. Józsi, melyik a legjobb köröm? Hát a söröm. Az nem köröm, hanem öröm. Öröm. Nem. A legszebb öröm az a söröm. Nem. A söröm. Melyik a legszebb köröm? Köröm. Körömnek semmi közös. Hát a söröm. Ugye a sörömből kész egy kör. Na, de az a baj, hogy te kéred, hogy nem az Nem. Azt te fizeted, bazd. Ja. Nem mindig. De várja, itt megállítjuk egy picit. De ezt még fölvesszük, hogy a mester iszik. Hát közelítünk, hogy mekkorát nyer. Az igen. Ízlelgeti. Húzott volt.